Csodálatos kislány voltál tényleg. Most is az vagy, és gyönyörű nő lettél, és jól választottál. Éreztem, és ki is mondtam, mivel sok gin tonicot ittunk, hogy akár az igazi is lehetnél, hogyha ennyire nem lennél fiatal. És lehet, hogy akkor sok volt a gin tonic, de hogy ez akkor is szívből jött. És úgy érzem, hogy minden tökéletesen történt, így, hogy akkor ezeket viccből mondtam, és utána tényleg beigazolódott, hogy tényleg lehetnél az igazi, mert az is vagy. 3/4 évünk volt, ami egy habos-babos fellegen történt, és utána tényleg jött nagyon-nagyon sok nehézség. És ennek ellenére azt érzem, hogy egymást támogatva igazi társként ott voltunk egymás mellett. Fogadom, hogy veled leszek továbbra is, jóban és rosszban, és hogyha rajtam áll, akkor táplálom ezt a lángot, amíg csak élünk. És remélem, hogy jó sokáig élünk még boldogan. Számomra a házasság nem pusztán egy törvényes kötelék, hanem egy választás, ami annyit tesz, hogy én téged választalak. Tehát amikor én minden nap felkelek, én téged választalak. De Bég Barbara, hogy az itt jelenlévő Nemes Péter Attilát elfogadott férjedül, és kitartasz mellette egészségben, betegségben, gazdagságban és szegénységben egyaránt. Igen. Köszönöm. És kijelented-e Nemes Péter Attila, hogy az itt jelenlévő gyönyörűségesen szép Bég Barbarát elfogadott feleségednek, és kitartasz mellette egészségben, betegségben, gazdagságban és szegénységben egyaránt. Igen. Köszönöm szépen, két nagyon határozott igent hallottunk, úgyhogy az elhangzottak alapján örömmel állapítom meg, hogy Nemes Pék Barbara és Nemes Péter Attila immár házastársak. Szerintem tapsoljuk meg őket! Thank you.
idézettem Pázmány Pétertől, amit tudtira, hogy nektek ír. Nemes szép élethez nincs szükség nagy cselekedetekre, csak tiszta szívre és szeretetre. Úgyhogy én ezzel kívánok nektek minden jót, nagyon szeretlek titeket, és hosszú, tartalmas, boldog, közös életet kívánok. Kívánnék nektek nagyon-nagyon sok napsütést, kevés felhőt. Sok szeretetet, szerelmet, sikereket a közös életben, és sok boldogságot. De ha már lehet kívánni, akkor magamnak meg kívánnék két ilyen kis picike, vattacukros, ragacsos kezet. Úgyhogy húzzatok bele, hajrá fiatalok!